Még a madarak is csicsergik, még a madarak is csicsergik. Úgy lesz, ahogy lennie kell a hitszázát adják a világnak. Még a madarak is csicsergik, még a madarak is csicsergik. Úgy lesz, ahogy lennie kell a hitszázát ennek a világnak. Nyitány. Függöny előtt Ilike és János éneklik két szólamban a Kerestelek lassú angol keringőt. Első felvonás, első kép. Színpad. Háttérben falusi utcarész, közepén van egy jómódú parasz gazdaház homlokzata és bejárati kapuja. Előtérben utcai tanyázó pad. Az erős megvilágítás feltűnően hosszú, késő délutáni árnyékokat hoz létre. A zenekar a farkas a diófán induló változatát már játssza, amíg tárul a függöny. Modern tánclépésekkel jön be Katica és énekel. Az ének végén kijön a kiskapun Katica édesanyja, Vera. Látszik rajta, már régen várja a lányát. Katicám, kislányom, kis jóskáztál, ugye? Csak hogy nem érkezett meg pénzes Pista megkérni a kezed, te pedig Józsikáddal enyelegsz a kertek alján. Néhány napig tűrtőztesd magad, mondja mérgesen és fejbe csapja Katicát. Katica félrehúzódik sírva, de truccossal mondja.
Már százszor megmondtam, ha lehetséges, én nem mennék férhez, a férhez menni is nem érdekel. Te haszontalan mersz velem feleselni. Már százszor letisztáztuk, ezt nem te mondod meg, hanem én. Mondja az anya határozottan, és meg akarja újból ütni Katicát, aki a nyitott kiskapun beillan a házba. A Vera a közönség felé fordul. Csóválja a fejét, fúj nagyot, majd lassan lépegetve, mérgesen, pattogósan mondja. A lelkemet kitettem érte, és ez a hála. Szerelemért elutasítaná a biztonságos boldogságot. Ezt nem engedhetem meg. Szerelmet később is talált a férje mellett. Jólétben a szerelem is jobban esik. Kovács Szép Jánossal csak bürcöltem. Bezzeg Lábszár Pistánál jómódú gazdasszony vagyok. Három olyan szép fiúval vagyok, mint Kovács Szép János szerelemben. Hát akkor mondják meg, hogy jó. Na, mondják meg. Csipőre teszi kezeit, és néhány másodpercig farkas szemet néz a közönséggel. Indul be a házba, majd visszaszól. Az ember ne legyen a saját ellensége. Ellenségből úgy is van elég, nem? Bemegy a házba. Ahogy beért, érkeznek is feltűnően ünnepélyes öltözékben pénzes Pista és szülei. Bemennek a házba. Nyájas hangon üdvözlik őket Vera és Lábszár Pista. Isten hozott benneteket, fáradjatok bejebb, kedves kérők! A zenekar játsza a farkas a diófán keringő változatát, a színre bekeringőzik Józsi. Sóvárgó tekinteteket vet a lányos ház irányába, majd énekli a farkas a diófán keringő változatát. Végeztével Józsi leül a tanyázó padra. A közönségnek nyugodt hangon mondja. Katica okos, értelmes lány, de sajnos tévhitben van. Az anyja meggyőzte, ha velem marad, ha hozzám jön feleségül, mi éhen halunk. Mondtam neki, Katicám, ha az Isten valahol teremt nyájat, oda legelőt is teremt. Erről azt válaszolta, Józsikám, mi nem legelhetünk. Én magyarázkodtam, ezt csak képletesen mondom, Katicám. Mire ő azt válaszolta, mi képletesen se legelhetünk, Józsikám. Katica okos lány, de a házasság témában az anyja teljes agymosást végzett nála. Azt mondta, engem végtelenül szeret, már ha nem szerethet, akkor is csak engem fog szeretni. Ez nagyon szép, nagyon jó hangzik, de azért jobb lenne, ha végre megjönne az esze. Sóhajt néhányat, majd énekli a Katicám csókja keringőt.
ismétlést Józsival együtt énekli a kórus is a színfalak mögött. Józsi a közönségnek. Pénzes Pista, dőfös, nagyképű, de valójában buta és műveletlen. Ha az apja nem keni meg az iskolában a fogaskerekeket, még ma is az ötödiket járna. Matek órán a tanár egyenletet írt fel a tálalár, és megkérdezte, Pista, hány ismeretlent látsz? Pista szétnézett az osztályban, és határozottan rávágta. Egyet sem. Nékem itt mindenki ismerős. Pista buta, de ravasz. Ez a kettő nem zárja ki egymást. Ezért nagyon veszélyes. Egyik szeméből őszinte rossz indulat, a másikból nyílt kegyetlenség sugárzik. Valós mi voltát jó pofizással ügyesen leplezi. Katica nem, ezt nem látja, mert soha komolyan meg sem nézte Pistát. Azt hiszi Pénzes Pista és olyan naív, mint Lábszár Pista, az ő mostohapja. Pénzesék mindent ladba vette hajtanak Katicára, mivel ő örökli Lábszár Pista tetemes vagyonát, mert a kapzsiságára játszanak. A zenekar játsza a Lakodalom lesz nálunk csárdást, Ferenc Cics néhány fiúval és lányjal együtt besétál a színre. Énekelnek, táncolnak. Józsi érdektelenül nézi őket. Végződik a Lakodalom lesz nálunk, Ferenc Cics tánclépésekben hegykén a színpad közepére libeg, és ott énekli a Gazda vagyok csárdást. Amíg énekel, folyamatosan táncol és kacsingat a sétáló lányokra. Sok pénzem van nékem, a nagy világnak ezt nem mutathattam én meg. Nem volt babám, kire költekeztem volna. Szegény, legény, szegény, legény, szegénynek látszottam. A faluban nálom, a legszebb legény nem én vagyok, ott belátom. De a pénzem kárpult olyan csúnyaságom. Leszeretőm, ha kell 13. Lányok, lányok, földi boszorkányok, hozzám jöttök, azt meg nem bánjátok. Az életnek vidám oldalát látom. Lányok, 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 földi boszorkányok. Nóta végeztével a táncoló, sétálgató fiatal társák széjjel-széled elhagyják a színt. Ferenc Cics marad. Oda megy Józsihoz, aki továbbra is ül a padon és megkérdezi.
Jóska, nem te nősölsz? Józsi, hát képzeld el. Ferencics, hát ki? Józsi hangosan, hát ki? Ne tetezd itt magad, kopd le, Ferencics. Kérlek. Ferencics, no, ne rám haragudj, nem én csaptam le a kezedről Kovács szép Katicát. Józsi nem válaszol, csak ránéz mérgesen, és grimaszt vág a közönség felé. Ferencics, a turbékoló 6 kalapos 700-át neki a csunyájának, hogyan is sikerült ez ennek a pistának, ugye? Mondja vigyorogva. Józsi feláll, azzal a szándékkal megüti, közben Pénzes Pista kijön Katicáéktól, és Ferencics odafut hozzá. Gratulálok, hevesen rázza a Pista kezét. Megszerezted Kovács szép Katicát, gratulálok! Pénz beszél, kutya ugat. Így van, Pénzes barátom? Ahogy mondod, Geró barátom, ugat, ugatgat, vagy a farkát csóválja, csóválgatja, csóválgathatja, csóválgathatgatja, sőt, még lóbálgathatja is, ha akarja, ha akargatja, vakargathatja is, mondja vigyorogva. Pénzes Pista gúnyosan néz Józsira, és nyalogatja a szája szélét. Józsi úgy tesz, mintha észre sem venné őket. Ferencics. Szerencsétlen, azt hiszi a szerelem csak sóhajtozgatásból áll. Pénzes Pista. Sóhajtozgatás alatt csajt megnyerhetgette, de az anyját soha. Vera jobban tudja, mint akárki más, mitől döglik a légy. Ferencics. Vera az igen. Barátom, ez jó fogás volt. Belevaló anyósod lesz. Pénzes Pista. Ahogy hallottam, Vera megnyergelhetgetővé teszi a mosogató rongyot is. Ferencics. Vera az igen. Az ilyen nőket klónozni kellene. Klónozni. Pénzes Pista. Megígérte, betöri a kis csajt. Remélem is, mert ha nálam rakoncátlankodni, mert én nem fogok kesztyűs kézzel bánni vele. Ismersz, tudod, milyen vagyok. Ha valaki nem ért a szép szóból. Egymás hátát veregetve, nevetgélve elhagyják a színt. Ahogy Pénzes Pista és Ferencsics kiért a színről, kimennek a lányos házból Pista szülei. Látszik, elégedettek. Elbúcsúznak Verától és Lábszár Pistától, majd fürgén kimennek Pista és Ferencsics után. Józsi a közönségnek. Szégyenemre, Pénzes Pista közeli rokonom. Nagy a valószínűsége, meg fognak hívni a lakodalomba. Nem tudom, elmenjek-e, vagy sem. Siedősen megy az utcán, laptoppal a kezében egy értelmiségi fiatalember. Meglepődik látván Józsit ülni a padon egyedül. Szerbusz, Józsi, hát te! Józsi zavarba jön. Hát én így itt üldögélek, mondja együgyűséget mímelve. Fiatalember egyedül. Józsi. Éppen most adták férhez Katicát Pénzes Pistához. Fiatalember. Na, ne mondd. Ahhoz a tuskóhoz. Hát, mit is mondjak. Te csak készülj a felvételére. Te még ráérsz nősülni. Majd az egyetem után. Akkor már, majd más szemmel látod a világot. Nagyon sok szép lány van még kereke világon. Ó, nagyon sok. A felvételére összpontosíts. Készülj, komolyan készülj, és ne búsulj. Na, légy jó. Józsi. Készülök, készülök, szerbusz. Elindul a fiatal ember, majd visszafordul. Csak hogy tudjad, néhány év múlva nagyokat fogsz rögni mostani elveszettségeden. Nem éri meg, Józsikám, higgyed el, nem éri meg. Józsi a közönségnek. Nem tudom, megéri, vagy nem éri, de Katica nélkül nem élet az élet.
Sajnos mostanában már nincsenek nagy szerelmek, csak kényelmes kapcsolatok, szórakozások, partneri viszonyok, csajozás, pasizás. Ma már el sem hiszik, ha egyesek igazán szeretik egymást. Katicáról beszéltem egy társaságban, mire az egyik megjegyezte. Neki úgy tűnik, valamilyen spanyol tévésorozatból pottyantam ki. Nem érdekel, minek néznek. Nem szorult belém egy csepp sznobizmus sem. De úgy látom, valamennyi egészséges önfontosságérzetre mégis szükségem lenne, úgy sodor a zár, mint egy rönköt. Még gondolni sem tudok semmit nem tenni valamit. A sötétedés elkezdődött már a Gazda vagyok éneklése alatt. Fokozatosan észrevétlenül folytatódik a sötétedés, és a beszélgetés végére beestelődik. Józsi monológia végén egy pillanatra teljesen sötét lesz. Fokozatosan erősödő fénycsóval megvilágítja a padon ülő sóhajtozó Józsit, aki felel, oda settenkedik a lányosház ablaka alá, és halkan elkezd énekelni a szerenádot. Katica felkapcsolja a fényt, elhúzza az ablakon a függönycsókokat, küld és jókedvűen mosolyog a szomorú Józsira, akit elképeszt Katica vigyorgása. Az utolsó verszaknál kigyullad a fény az udvarban. Kijön a kiskapun Katica mostoha apja, Lábszár Pista, és odaszól Józsinak. Menjél innen, te ebatta kölyök! Mennyasszonynak szerenádot adni! Elment az eszed! Majd lögdösi Józsit, aki nem védekezik, inkább húzódozva hátra. Katica, nem mennyasszony, hanem áróba bocsájtott fehér cseléd. Megyek, na, majd úgy lesz, ahogy lennie kell, mondja és elvonul hátrálva. Lábszár Pista utána szól. Az úgy ám, nem is úgy, ahogy te szeretnéd. Azért már tartsuk be az illemszabályokat, na. Katica is eloltja a fényt a szobában. Lábszár Pista a közönségnek. Még ilyet, mennyasszonynak szerenádot adni. Megtébődött szegény szerencsétlen. Kár. Mert hát okos, jóra való gyerek lenne ez a Józsi. A szülei is rendesek, szorgalmasak. Mondtam velem, talán jó is lenne Katicának. De sajnos vagyontalan, mint a mesztelen csiga. A vagyontalanság ver a szemében nem csak szégyen, megbocsájthatatlan bűn is. Majd szegény Józsi gyerek is kieveri Katica férjhez menését, mint ahogy Kovács Szép János is kieverte a Vera elvesztését.
Az idő mindenre gyógyír. Az idő a lehetetlent is megvalósítja. Például engemet Vera 3 évig hitegetett. Én kitartó voltam, és az enyém lett. Türelem rózsát terem. A hit és a szeretet az alapja mindennek. Enélkül nincs boldogság. Ez biztos. A zenekar halkan játsza féltékenység keringőt és a függöny záró. Első felvonás, második kép. A színpadon nem változott semmi, csak sötétezés helyett kora délutáni világosság lesz. Érkeznek a vendégek és a lakodalmat néző falusi asszonyok. Nem énekelnek, suttognak egymás között. Ferencics, vőfényi, díszben, tetszeleg. A színfalak mögött kórus énekli a csodavirág lassú csárdást, majd a végén a zenekar, mint friss est játsza, egyes vendégek táncolnak. Lakodalom, lakodalom, nálunk is lesz, ha akarom. Azt hallottam, csodavirág nyillott a réten, ha valaki megtalálja, egy szívővé lesz. Ki udvarolnak a legszebb legények, szerelmes lesz belé, akit ő szeret. Azt hallottam, csodavirág nyillott a réten, ha valaki megtalálja, egy szívővé lesz. Megtalálja párját ezen a héten, férjes is megy rögtön ebben az évben. Tele van a rét most gyönyörű szép lányokkal, minden legény választhat most egyet magának. Tele van a rét most csinos lányokkal, gyere választhatját egyet magadnak. Tele van a rét most gyönyörű szép lányokkal, minden legény választhat most egyet magának. Tele van a rét most csinos lányokkal, gyere, válassz egyet, egyet magadnak. Többek között megérkeznek Ilike tanítónő és Kovács Szép János is. A tanyázó pad közelében futnak össze. János. Ó, Ilike kisasszony, végre találkozunk. A lakodalmi mulatságon szeretném... Ilike. János, bocsásson meg, hogy a szavába vágok, fel vagyok háborodva. Ön tudja, én nagyon jól ismerem Katicát, minden titkát megosztott velem. Már évek óta egy másik fiúba szerelmes. Magának is írtam róla. És most mit ad Isten? Egyik napról a másikba férhez adják máshoz. Ez a házasság rá van erőltetve. Ez biztos. János. Most már késő bármit is tenni. Gondolom, ilyenkor már nem illik beavatkozni. Vagy mégis? Ilike. Katica engem erről a változásról nem értesített. Csak csütörtökön tudtam meg, amikor a vőfény hívogatott. János. Engemet Katica pénteken értesített telefonon. Nem mondott semmit a körülményekről. Ilike. Valószínűleg a háta mögött állt Vera. János. Tehetünk-e valamit is? Ilike. Vera szívtelen fondorlatossága felháborító. János és Ilike leül a padra, összebújnak, suttognak, így a figyelem a lakodalmat néző asszonyokra irányul. 3 asszony a nézők felé fordul. Fiatalabb asszony. Hallotta Kent Böskángyom, megérkezett Kovács Szép János. Idősebb asszony. Szent Isten, nem én. Nem is hiszem, hát ő Amerikában van. Legfiatalabb asszony. Csak volt. Fiatalabb asszony. Magasrangú katonatiszt lett a lelkem. A NATO-val jött haza.
idősebb asszony, nem autóval, legfiatalabb asszony, de a NATO-val taszárra jött idősebb asszony. Milyen szárra? A fiatalabb asszonyok összenéznek, nevetnek egyet. Fiatalabb asszony. Néze, Böske ángyom, az ott János, ott ül a padon Ilike tanítónővel, megismerte volna? Idősebb asszony. Hát nem is tudom. Úgy 12 évvel ezelőtt ment el szegény, amikor kiderült a Vera viszony a Lábszár Pistával. Hát elég régen volt az már. Legfiatalabb asszony. Azt mondják, Ilike tanítónőtől levélben rendszeresen érdeklődött Katica felől. Fiatalabb asszony. Olyan rendes lány ez az Ilike. Szeretném, ha kifogná magának Jánost. Azt mondják, még nőtlen. Idősebb asszony. Vera most szívhatja a fogát, akkor Lábszár Pista volt a jó módú, a jó parti, mára pedig fordult a kocka. Fiatalabb asszony. Szegény Katica, Vera hozzá erőlteti a pénzes gyerekhez, pedig hát Kis Józsit szereti, ezt mindenki tudja. Legfiatalabb asszony. Vera szívtelen szipirtyó. Mézes mázasságával sokunkat félrevezetett, bizalmas barátnőmnek tetszelget, hátam mögött pedig behálózta az oltánomat. Összeszúrte a levet a férjemmel. Mondja úgy, mintha ez titok lenne. A másik kettő elfordul és rötyög. Ők ezt már régen tudják. Fiatalabb asszony megpillantotta, hogy kivezették a menyasszont az utcára, és felkiált. Viszik a menyasszonyt! Násznép énekli, a lakodalom van nálunk ott, a lakodalom lesz nálunk ottájára. Marcsát, megfogom a derekát, és megforgatom Julcsát. És így tovább. Éneklés közben kurjongatás, ujjongatás. A vőlegény három lába megbotlott a nagy utcába, íjjújjújjújjújjújjú. Szőrös macska fehér tyúk berugott a nász nagyunk, íjjújjújjújjújjújjú. Nász nagyunknak lóg a hasa, ki nem hiszi, tapogassa. Íjjújjújjújjújjú. Vőlegényünk olyan szép, mint egy használt fejőszék. Íjjújjújjújjújjújjú. Esik a hó, meg a dara, meglökött a maga fara. Íjjújjújjújjújjújjú. A szivarom vége ég, oda várlak, mint nemrég. Íjjújjújjújjújjújjú. Három liter vörösbőr, a 40 év nem nagykor, így, jújjújjújjú. Vőlegényünk veres hagyma, ki nem hiszi, szagolgassa, így, jújjújjújjú, és így tovább. Függöny záról.